Háromszor dacolt Fëanorral, és megtagadta a kérését, aki egy tincset akart Galadriel hajából, ezért is nagy szó, hogy Gimlinek adott. Valamint Fëanort nem fogadta el uralkodójának, tehát Galadriel önálló, büszke, és nem hajlik meg mások akarat előtt. Sajnos Galadriel is része volt a Nolda számüzetésnek, nem vett részt a gyilkosságokban, különösen a rokongyilkosságban, amit ugye a Noldák háromszor is elkövettek, illetve esküszegéssel sem vádolhatták, mint másokat. A Hobbit 3-ban az ábrázolása sajátos, és inkább ízlés kérdése szerintem. Én nem sötét angyalként ábrázoltam volna, az fix. Erendil fényét, ezt a kis üvegcsét sem tettem volna be igazán, mert ugye Galadrielnek nem egy eszközre, nem egy kiegészítőre van szüksége ahhoz, hogy megidézze az erőt, és szembeszálljon Sauronnal, nem benne lakozik ő maga a nyers, pusztító erő. Persze ezek a visszaköszönő nosztalgia faktorok mind-mind arra szolgálnak, hogy a nézőt jobban összekösse a Gyűrűk Ura trilógiával, de egyben elterelik is a figyelmet, és nem adnak hozzá úgy plusz dolgot, amivel kicsit mélyebben beláshatják magukat Tolkien világába. Mindkét esetben Tolkien világának egy fontos témája jelenik meg, még a legjobbak is kísértést szenvednek, és a hatalom torzít.